Fed árazás vitte 7 hetes csúcsra az aranyat. A platina viszont nem követte. Ez a TOTM hírpercek. Az ADP szerint a magánszektor júliusban mindössze 44 000 új munkahelyet teremtett, január óta a leggyengébbet. A júniusi adatot is lefelé rontották 98 000-ről 95 000-re. Az ISM szolgáltatóipari indexe 54,1 pontra süllyedt, a foglalkoztatási alindexe pedig 47,4-re esett. Ez másfél év alatt a 12. zsugorodó hónap. A szeptemberi fedülésre árazott kamatemelés valószínűsége egy nap alatt 67,2%-ról 56,9%-ra esett. A nem kamatozó nemesfémeknek pedig pontosan ez kell. Az október lejáratú COMEX arany 3,67%-ot $151,40 emelkedve zárt 7 hetes csúcson. A szeptemberi ezüst 3,39%-ot drágult és egy havi csúcsra ugrott. Napközben a $60 sávtetőt is áttörte, a relatív erőindex viszont már túlvettséget jelez. A másik hajtóerő a hormuzi szoros volt. Az akciós értesülése szerint az Egyesült Államok, Irán és Omán 60 napos átmeneti megállapodás közelébe került a szoros újranyitásáról. Az olaj két kereskedési nap alatt több mint 10%-ot esett. Saumil Gandhi, a HDFC Securities elemzője szerint az olcsóbb energia enyhítette az inflációs félelmeket, ami továbbhajtotta az aranyat. A BMO Capital Markets viszont épp az ellenkezőjére figyelmeztet. Ugyanabban az ISM jelentésben megugrott az árnyomás, és a kereslet is erős maradt, ami tartósan szigorúbb Fed felé mutat. A piac tehát a gyenge foglalkoztatást árazta be, az inflációs kockázatot nem. Egyetlen jel elárulja, mennyire monetáris ez a rally, a platina és a palládium nem követte az aranyat. Ha ipari vagy kínálati történet lenne, az egész nemesfém csoport emelkedett volna. Az arany csúcsa tehát egyetlen adatponton áll, és a következő munkaerőpiaci jelentés ugyanolyan gyorsan visszafordíthatja. Kitart az arany a szeptemberi fedülésig, vagy a következő adat visszafordítja? Jelzem. Írjátok meg kommentben. Ha valaki nemesfémben tart megtakarítást, küldjétek el neki ezt az összefoglalót. A teljes nyersanyagpiaci elemzés a TOTM Pro előfizetőinek érhető el. Kövessétek a TOTM hírperceket, hogy a következő fontos történetről sem maradjatok le.